Az őszi klasszikus zenei fesztivált a Filharmónia Magyarország rendezi. A Zeneszület Fesztivál legfontosabb hivatása kimozdítani a koncerttermek falai közül a zenét, és közel hozni azt az emberekhez. A vidéki Magyarország egyik legmegbecsültebb komoly zenei és crossover műfajokat, stílusokat egymás mellett felsorakoztató fesztiválján idén is fellép José Cura világsztár és népszerű hazai tehetségek is, mondta Szamosi Szabolcs, a Filharmónia Magyarország ügyvezető igazgatója. Világhírű Koncerto Budapest zenekara lesz a vendégünk, Keller András vezényli az együttest, és Balázs János lesz a szólista. A talán legnépszerűbb zongoraverseny, Csajkovszki B-moll zongoraversenye szólal meg ezen a koncerten, de műsoron lesz még Csajkovszki Romeo és Júlia nyitánya, illetve egy csodálatos műve, Bizé Kármennyének az átirata, amelyet Szczedrin készített, amikor is ütőhangszerekkel egészítette ki ezt a szintén nagyon izgalmas és népszerű művet, a Kármen Suite-et, és ezt már hallhattuk a Kodály Központban, akkor ováció követte az előadást, úgyhogy nagy izgalommal várjuk, hogy ez a mű újra megszólaljon. A zeneszület zárásaként pedig Kovács Szilárd, a Bazilika Orgona művésze ad majd koncertet a Pécsi Bazilikában, emelte ki Szamosi Szabolcs. Az idei Zeneszület Fesztivál fókuszában az opera áll. Színes programokkal, váratlan helyeken felcsendülő, népszerű opera részletek, filmvetítés, opera vacsora, opera fürdő a Harkányi strandon, gyerekprogramok, opera előadás, szimfonikus koncert, orgonazene, világsztárok családi programok és zenés meglepetésre töltik meg Pécset és környékét a jövő héten. Ahogy azt már megszokhatták, lesz a városban rengeteg térzenekoncert, amelyben az opera lesz a fókuszban, kitűnő opera énekesek lesznek a vendégeink, mint Horváth István, Kriszta Kinga, László Boldizsár, Bognár Szabolcs, és ami még újdonság lesz az idei esztendőben, hogy a Széchenyi téren a korábbi évek filharmónia koncertjeit, a legkiemelkedőbb koncertjeinket fogjuk vetíteni a Széchenyi téri LED falunkon. Utcákon, tereken és egyéb különleges helyszíneken csendülnek majd fel könnyed dallamok szeptember 2. és 8. között Pécsen. Bővebb információ a zeneszület.hu weboldalon olvasható.